Szintén napirend utáni felszólalásra jelentkezett Dózs Dávid képviselő úr a Mi Hazánk frakciójából. Megadom a szót 5 percben, parancsoljon. Tisztelt elnök asszony, köszönöm szépen a szót, tisztelt ház! A nyáron sok minden történt, de nézzük, hogy kinek mit intézett a kormánya. Például Mészáros Lőrincnek egy újabb, immár 27 milliárdos jachtot, melyre Gulyás Gergely is csak annyit tudott reagálni, hogy talán kisebb jacht és nagyobb szerénység kéne. Na, tehát nem mindenki ilyen szerencsés, hogy jachttal tudjon közlekedni. Nézzük meg, hogy mit intézett mondjuk a kormány a tömegközlekedés terén. Nézzük meg, hogy mit intézett például a MÁV-nál, és nem csak most, hanem az elmúlt 13 évben, amióta kormányoz, hiszen eljutottunk arra a szintre, mint 2007-ben a baloldali kormányok alatt, amikor vonalbezárásokra került sor, hiszen most augusztus 1-ével 10 mellékvonalra tette rá a lakatot a kormány, és évvégéig még további 20 mellékvonalra szeretné rátenni ugyanezt a lakatot. És hát a vicc szerint a MÁV-nak 5 ellensége van, a 4 évszak és az utasok, de hát én azt gondolom, hogy minek ellenség az állam vasutaknak, hogyha nem is ilyen barátja, de ilyen kormánya van. Éppen ezért láthatjuk, hogy az a koncepció nélküli vagdalkozás, amit a jelenlegi kormány is csinál, az nem más, mint a magyar államvasutaknak a tudatos lerombolása és a tudatos ellehetetlenítése, hiszen láthatjuk, hogy a több mint 8000 km hosszú pályaszakaszból most már a több mint kétharmada nagyon rossz állapotú, már nem csak a mellékvonalak, hanem az egyes pálya, ami Bécs felé vezet, és nagyon sok ilyen lassú jelekkel tűzelt, és a járhatatlan kategóriába tartozik egy fővonalhoz képest. És ez természetesen nem csak a Fidesz kormányzat hibája, hanem az elmúlt több mint 3 évtized összes kormányának a hibája, akik szisztematikusan vagy kilopták a pénzt, vagy kispórolták a magyar államvasutakból, és ez mára igen szembetűnő, hiszen most már sok esetben a működés képtelenség jellemző a magyar államvasutakra. Még régen a magyar államvasutak állam volt az államban, addig mára sajnos csak egy kórképe lett az államunknak, és azt a működésképtelenséget vetíti elő, amivel egyébként maga az államszervezet is küzdik. És hát a tegnapi napon szűke Pátriánban tartottunk egy tüntetést, hiszen nálunk is Nógrád megyébe, a nyugat-nógrádi részen Ipoly-Tarnóc és Balsagyarmat között bezártak egy mellékvonalat. Mi azt követeltük a jelenlévőkkel, párthovatartozástól függetlenül mindenki egyetért abban, hogy a vasútra szükség van, hiszen a vasút leépítése az mindig az adott régió pusztulását vonja maga után, még a vasút fejlesztése az adott régió az országos vérkeringésbe történő bekapcsolódását és fejlődését fogja maga után vonni. Tehát mindenki egyetértett abban, hogy a vasútra szükség van, követeljük, hogy nyissák vissza ezt a vonalszakaszt, sőt, mi több, mi azt is követeljük, hogy az Ipoly-völgyi vasút végre valamilyen értelmet nyerjen, hiszen nem nehéz úgy veszteséget termelni, hogyha semmiből vezet sehová egy vonalszakasz. Éppen ezért azt gondoljuk, hogy amit 100 éve szétdaraboltak, azt igencsak ideje lenne helyreállítani, és mondjuk Losoncról kéne Ipolyság felé vonatokat indítani. Ehhez persze szükségeltetne normális pálya, normális járműpark, és annak a 6,6 kilométeres szakasznak a visszaépítése, ami Ipolyság és Drégeipalánk között van. Mára viszont a MÁV-ot sajnos, hogy említettem is, a működésképtelenség jellemzi. Mondhatnám arra, hogy se pénz, se posztó, se járműpark, se pálya, se utas, se vasutas. De ez nem is csoda, hiszen amíg az infláció rekordméretű Európában, amíg nem csak 2 számjeggyel mérhető az infláció, de 2-essel is kezdődik, addig a vasutasoknak 5%-os béremeléssel akarták kiszúrni a szemét, ezért nem csoda, hogy természetesen a hiány szakmák közé lépett maga a vasutas szakma is, és hát láthatjuk, hogy az a tömegközlekedési koncepció, amit kidolgozott a magyar állam és a kormányzatnak az ezért felelős minisztériuma, az egész egyszerűen alkalmatlan arra, hogy az embereket normális körülmények között szállítsa munkába, vagy épp az iskolapadba, hiszen láthatjuk, hogy a menetrendeket direkt úgy szerkesztették meg már 2012-től, hogy azok ellehetetlenítették egymást, megszűnt a vasútra hordás a buszokkal, és most már egy párhuzamos közlekedés valósult meg, ami azt jelenti, hogy gyakorlatilag mindkét közlekedési mód csak hátrányát szenvedte el ennek, ahelyett, hogy a vasutat fejlesztették volna, inkább a közúti lobby volt erősebb,
ami valakiknek a zsebébe vándorolt, hiszen tudjuk, hogy a lobby az Magyarországon azt jelenti, hogy ki mennyire tudja megszedni magát. Ez történt sajnos. A Mi Hazánk mozgalom viszont azt gondolja, hogy nagyon sok mindenben változás kéne Magyarországon, ugye a magyar államvasutakhoz való hozzáállásban is. Éppen ezért mi azt képviseljük, hogy a magyar államvasutaktól nem el kell vonni a pénzt, hanem jelentős összegeket kell ráfordítani, nem bezárni kell azokat, hanem fejleszteni. Köszönöm szépen a szót!